Na, szevasztok srácok, üdv mindenkinek itt Nessa, és folytatjuk tovább a Baba Tunde, NDD és a Nessa FC menedzser karrierjét az EA Sports FC 24-ben. Elérkeztünk a bajnokság finiséhez 5 fordulóval hátra, és jelen pillanatban vezetjük az angol Premier League-et. Vajon megszületik az első Nessa FC bajnoki cím? Vagy balhé lesz? Magamat ismerve mondjuk lesz baj, de semmi gond, Félix, nyomjuk! Annyira durva, hogy a klub alapítás óta még nem sikerült begyűjtenünk bajnoki trófeát, és ennyi időt kell erre várni, de talán most mutatkozik rá a legnagyobb esély. Hát 5 meccset kell ma letudni, ehhez Pinyő segítségét is hát ugye kérni fogjuk, de reméljük, hogy ezzel majd nem múlik semmi. Hát hölgyek, urak, fiúk, lányok, apacs, helikopterek, szoponcok, ne húzzuk az időt, Nessa FC Brentford mérkőzéssel vágunk bele ebbe a mai maratonba. És én azt gondolom, hogy ha van mérkőzés, amit rá lehet bízni a B csapatra és Pinyőre, akkor az az. Ez. Hazai pályán vagyunk. A Brentford nem egy erős csapat, úgyhogy play highlight. Itt basztam el. Nyomod. Gyerünk. Gyerünk. Érezzétek. Itt most egész Magyarországra szükségünk lesz, hogy ez sikerüljön. Ilyen közel még nem álltunk ehhez soha, srácok. Izgulok, Pinyő is izgul, Baba Tunde is izgul, de meg kell csinálni. Gyerünk, srácok, gyerünk, fiúk, a tét hatalmas. Nyomod! Az első lehetőség a vendégek előtt a második percben Moppé középre leteszi visszának, és Ospina véd! Látszik egyértelműen a nyomás és az izgulás a csapaton, de a Mercedes kölcsönző és kemény kígyó Sámán ereje velünk van, egyelőre csak a vendégeknél van helyzet. Ez már a harmadik lehetőség lesz a 18. percben, és egyelőre a Nessa FC B csapatának még csak lehetősége sem volt. Most azonban a 28. percben Evan Ferguson ki tud lépni 1-1-ben. Ferguson gól! Nem hibázunk mostanában! Megvan a vezetés! Szű! 1-0! Beszámoltak róla a sajtóban, Félix majd megosztja veletek, hogy hát Baba Tunde elküldte egy jamaikai továbbképzésre Pinyőt, és azóta szárnyalunk ezeken a meccseken, gyakorlatilag megállíthatatlan a csapat, és így már, miközben teljes emberlő, lepattan, így már nem lehet hibázni. Traoré, az még helyzet, Traoré még mindig, nagy táncolások, Mudrik, Mudrik, Mudrik lő! 11-es a Brentfordnak, nyomod, nem csalja el, nyomod! 1-1. 76. perc, sarokrugás, a teljes ember a labda mögött, nagyon-nagyon kevés idő van hátra a mérkőzésből, jól jön be a labda! Nem! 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 Ne, nem, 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 Michel, nem, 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 ez, ami történt, ez egészen hihetetlen. Hát, hölgyeim és uraim, természetesen egy ekkora bunda nem múlhat el szó nélkül. A mérkőzés után utcára vonultak a Nessa FC szurkolói, gyújtogatások voltak, a Mama Tunde Garden körül gyakorlatilag a teljes park lángba borult, gyakorlatilag az angol FA-nek az irodája, központja előtt undorító eurókat, fontokat és dollárokat vágtak hozzá a szövetséghez. Felháborító, ami történt, és biztos, hogy ezt nem fogjuk annyiba hagyni. Hát most mit csináljak? Megyünk tovább, srácok, az élet már csak ilyen, ha a bajnoki tabellára tekintünk, akkor ezzel a lendülettel megelőzött minket az Arsenal, úgyhogy a bajnoki reményeink hát nem tartottak sokáig, de legalább voltak.
Nem adjuk fel egyébként, az Arsenal még játszik a Tottenhammel a következő fordulóban, a Citynek a Wolves ellen lesz meccse, hát nem tudom, hogy lesznek-e még itt rangadók srácok, ahol pontokat tudnak hullajtani, a United ellen még fog játszani az Arsenal, úgyhogy hát, hogyha azt ki tudjuk szurkolni, nagyon-nagyon szoros, nekünk könnyű mérkőzéseink vannak papíron, reméljük, hogy hibáznak az ellenfelek. De hát addig is próbáljunk meg a magunk dolgával törődni. Pinyőt hát gyakorlatilag 35-ször elverte egy bottal Babatunde, bár nem ő tehetett a vereségről, természetesen most már ő lesz a kispadon. Wolverhampton Nessai FC. Nincsen választásunk. Rasszizmus. Nem tud mondani más. Nem tud mondani más. Egészen elképesztő. Engem bántanak, csalnak, csak azért, mert lenni magyar. Ez lenni csalás magyar ellen. Magyar ember nem tűr csalás. Nem fog eltűrni, hogy lop. Magyar ember lopni magyar ember. Angol ember nem lop magyar ember. Úgyhogy angol szövetség készülni, mert ebből, hogy mond, ebből lenni picsázás. Megereszteni telefon, fekete Mercedesek már indul. Fekete Mercedes konvoj indul Budapest-London. Budapest-London, köszönt szép. Köszönt szép. Hát nem vagyok benne biztos, hogy jogilag mennyire tehet ilyen nyilatkozatokat Babatunde Endiri, de azt gondolom, hogy mindannyian értjük a csalódottságát. Hát reméljük, hogy a mutatott játékra sikerül ezt a dühöt átvezetni, és a Nessai FC megtesz mindent a pályán, hogy ne ezen az elcsalt dupla 11-eses mérkőzésen múljon minden, srácok. Hát próbálkozunk. Külön meditációs gyakorlattal készültek a játékosok. Kemény Kígyó Sámán ismét elővette a bongot, hogy mindenki kiegyensúlyozott érzelmi állapotba kerüljön, mert azért nehéz feldolgozni azt, ami a legutóbbi fordulóban történt, de a Wolverhampton otthonába látogatunk, srácok. Újabb angol bajnoki forduló, az A csapat készen áll. Hajrá fiúk, hajrá Nessai FC! 5-0! Második percben egy hosszú felévelés a hazaiak részéről, Trippier gyönyörűen lekezeli és indulhat a kontra, a kiskopter pedig lefordul, négy védő csap be egyetlen mozdulattal a kiskopter, és egy az egyben vezeti, gól! Nem hagyjuk ezt a gyalázatot, vezet a Nessai FC a negyedik percben, Anthony Kopter Kópé góljával, 0-1! Meg lesz a bajnoki cím, nincs megállás. Gyönyörű volt a lefordulás Anthony részéről, Calvin Phillips gyakorlatilag testőrként követte őt, és ballal higgadtan a befejezés a hosszúba. Vezetünk idegenben, 0-1, Sarabia, szép meglátás, Günther, Trippier, nem sikerül elvenni a labdát, a kis koreai nyargalázhat a bal szélen. Jön egy Wolves támadás. Jó a betett labda. Kunyát szereli Maguire. Sikerül-e kivágni? Nem. Nem. Oké. Kicsit túlságosan is belelazultunk a bongba. 1-1. Lejt a pálya. De nyugi. Hosszú felívelés, azt le kell szedni, Kunya Joelintonnal, szép a labdaszerzés, ezer. Joelinton, Anthony kérné, gyönyörű a játék, Morata, ezét ugratja ki, megint ott a rés a pajzson, ezer! Babatunde arcára volt írva, azt gondolom minden. 25. perc, marad az 1-1-es állás, de egyértelmű, hogy mi irányítjuk a mérkőzést. Eli Phillips, gyönyörű szerelés Phillips, és Morata megint 1-1-be mehet kapura. Nem lehet hibázni, nem lehet! 2-1 ide! Alvaro Morata szerzi a gólt. Átjáróház az a Wolves védelem, nem kell túl gondolni. Van terület a védők mögött. És csak be kell rugdosni, gyakorlatilag lemásoljuk az első gólt. Amikor a bajnokság a cél, akkor a kis gól is gól. És megvan ismét a vezetés. De La Cruz, lássuk, erre lesz-e válasza a hazai csapatnak. Jönnek előre a farkasok, González szépen tolja meg Alfonso Davies mellett, de rángatjuk ügyesen.
Rossz a betett labda, ez egy hiba, ajándék lónak, ne nézd a fogát, de véd ki! Onana! Joelinton, ott egy szerelés, Joelinton visszaszerzi, gyakorlatilag 10 másodpercnél többet, nincs egy embernél a labda, de ez egy kiváló kiugratás, előnyszabály, kapufa! Hát kérném visszafújni! Hát ott egy az egybe ugrott ki az ember, az egy piros lap! Morata, még mindig nincs vége az első félidőnek, Eze elindul egyedül! Mit csinál Eze? Mi történik Eze helyzetben? Eze lő! Trippier középre. Kunya kifejeli, lehet ismételni. Trippier teszi be Morata! És ezzel van vége az első félidőnek. Hát vezetünk, de tapintható a feszültség a levegőben. Egyelőre nekünk áll a 3 pont. De azért vannak védekezési gondok. Egy csere a szünetben, méghozzá a Nessai FC oldalán, ezét lehozta Babatunde, Ndidi és Jeremy Béla, az alföldi Terminátor érkezik a helyére. Hang Hee-chan, Maguire megy vele, ott is van, labda volt! A kapitány az csak labdára megy. Hát a kapitány sose hibázik, kérem a visszajátszást. Miért kell lapot adni? Nézzük meg, itt jön a kapitány. Hát, azért én erre nem adtam volna lapot. 56. perc. A hazaiak perceit éljük ebben a pillanatban. Davis tisztázó, Onana! Mekkora védés! Közben újabb kettős csere a Nessai FC-nél. Lejön Morata és lejön Anthony. Bukta Csabi, valamint mindjárt mondom, hogy ki érkezett. Evan Ferguson, a jól lakott óvodás. És közben támadunk tovább. Trippier a labdával, Trippier tartja meg kiválóan, be lehet tenni középre, Kvaradona, Ferguson küzd, felszabadítás. Egyel vissza, jó a passz, Joelinton be középre, Ferguson lő ott a lepattanó, Bukta Csabi, Joelinton, Calvin Phillips még mindig, szépen járatjuk a labdát, Ferguson bele az emberbe, Calvin Phillips, gyönyörű tikitaka van most, Bukta Csabi, be középre, Ferguson lő! Szögle! 5 perccel a vége előtt, még egy időhúzó csere, Babatunde nagyon rutinos, Calvin Phillips helyére jön, Ampadu és a Siheder bajsza. Ki kell tartani? Nem bukhatunk pontokat. Nem kell jaszkarizni! Nem kell jaszkarizni, le kell járjon az idő, Davis! Szépen keresztbe, Bukta Csabi elesik, gyönyörű, szenvedj, fetreng, szígyad az anyjukat. Letelik a hosszabbítás, mennyit enged a játékvezető, Günther még elindítja. Trippier megszerzi, le kell fújni, és ott is van a vége. Küzdős 3 pont, de megvan idegenben a győzelem, ott ünnepelnek a Nessai FC szurkolók. Nem adjuk fel a bajnoki versenyfutást. Hiába küzdenek ellenünk, megint borzasztó játékvezetői ítéletek, megint minket sújtanak, megpróbálják elnyomni a hangunkat és az izmos lábainkat, de Babatunde Ndidi és a Nessai FC ezt nem hagyja. Megvan a győzelem idegenben, Wolves Nessai FC 1-2. Kedves Babatunde, hát mostanában elég erősen felszólalt az angol szövetség és a játékvezetők ellen. Mi a véleménye? Kifejteni ezt egy kicsit jobban és bővebben, hogy mi a véleménye, miért bánnak másképp a Nessai FC csapatával? Trianon, köszön szép. Hát elég rövid nyilatkozatot tett Babatunde, de valószínűleg ő sem akarja most ezt a csontot tovább rágni, megvan a győzelem, ez a lényeg. És ott van! Ott van! Vezetünk, srácok! Újra ott vagyunk a bajnoki tabella élén. Az Arsenal kikapott a Spurs-től idegenben. Hibáztak, úgyhogy 2 pontos előnyben vagyunk. Bár a City még egy meccsel kevesebbet játszott, úgyhogy ott ki kell szurkolni, mert pont egy egyenlőség lehet, de egyelőre ott vagyunk az első helyen. Alé, alé, hiába csal az FA. Alé, alé. A Nessai FC Nézzük, nem játszott még a City. Jó, ezt később pótolják. Megyünk tovább, hiszen jön a következő feladat. Egy pillanatra sem állhatunk meg. Az Everton ellen kell játszani hazai pályán, a City pedig a Wolverhampton fogadja, az Arsenal a Burnham által meccsel. 3 fogásos ez a vacsora, ami a bajnoki címér megy. Nekünk még 3 meccsünk van, a Citynek 4.
Hát muszáj reménykedni, magyarosan matekolni kell, srácok. Tudjátok, nekem annak idején egy okos ember, egy mentor, egy bölcs tanácsadó azt mondta, hogy nem lehetsz igazán sikeres az életben, hogyha csak magadban bízol, ha csak magadra számíthatsz, hogyha nem tiszteled meg a barátaidat és kollégáidat az önállóság hatalmával. Úgyhogy most, hazai pályán, egy sorsdöntő pillanatban, az Everton ellen, én azt gondolom, hogy szükség van, ha az A csapattal is ugyan, de pinyőmester tanításaira. Drága pinyő, szenteltessék meg a te neved, legyen meg a te tolódásod, ahogy a védelemben, úgy a támadásban is. Kérlek, ne basszál ki velünk. Mehet! Ott van, nézd meg! Ott készülnek! Érzem a csapat szellemet! Nem lehet! Nem veheti el a script! Tömve van a Mamatunde Garden! Babatunde is kijött a pályára, de ő le akar ülni a B középe szurkolni. Ott van a dobosokkal, a kispadról Pinyő fog irányítani. Gyerünk, fiúk! Félix! Nyomjad a zenét! Abban a pillanatban durrantunk! Messzai FC szabadrugás a 17. percben. Álfondozó Davis íveli be a labdát, nem sikerül fejelni. És kontrázhat az ellenfél. Jönnek a vendégek, Ghana Maguire-rel küzd, le tudja tenni Betónak. Lassítjuk az akciót, nem lephetnek meg minket. És most előttünk nyírik a terület, és kiváló Calvin Phillips indítása Kvaradónának. Kicsit lassan veszi át a labdát a kopter, de ott lőtt! Mekkora gól! A kancsa bevarja jobban! Vezet a Messzai FC a 36. percben! Nem lehet! Nem skripteled el! Ez a bajnoki cím a miénk, nyomod! Nem jöhetnek előre! Beton védekezés Pinyőtől, ott is van! És indul a kontra, és engedi a játék, és jön Kvaradóna! És jön Kvaradóna! 2-0! Megvan az első félidőben a két gólos előny! Pinyő is felfejlődött a Messzai FC szintjeire. Ünnepel a stadion. Most már csak azt kell elkerülni, hogy ne kapjon 3-11-est az ellenfél. Eze indul meg a labdával. Kiteszi a szélre, Anthony. Eze kérné vissza, jó az indítás, de résen a védelem. Újabb helyzet, gyönyörű az ívelés, Bukta Csabi teszi be középre, Joel Intonnak! Kapufa! De a játékvezető lefújja! 2-0-val, egy Kvaradóna duplával, megvan a 3 pont hazai pályán, Pinyő lehozta, a bizalom töretlen. Közben most kaptuk a hírt, hogy a mérkőzés első negyed órája után megérkeztek a fekete Mercedesek az angol szövetség épülete elé, és érdekes módon most nem volt baj a játékvezetéssel ezen a találkozón, hát micsoda szerencse, hogy Babatundénak ilyen jó kapcsolatai vannak. Plusz Pinyő is rohadtul félt, hogy megint úgy kapják el, mint a Gyevi bírót, azt 50 botütéssel fogadják az öltözőben. A lényeg, hogy megvan. Itt a tabellára tekintve egy kicsit ilyen időhurokba kerültünk, mely 36 meccset játszottam, az Arsenal 35-öt, a City meg csak 34-et, de hát nem tudom, mi lesz ennek a vége. Zajlanak a mérkőzések, az Arsenal fölzárkózott, legalábbis játszott meccsek tekintetében, de már ott 4 pont különbség megvan, a City viszont győzni tudott, tehát őnáluk az van, hogy a gólkülönbség fog dönteni, és jelen pillanatban a City gólkülönbsége az sokkal jobb, mint a miénk, ugye 42-es pluszban vannak, mi csak 29-esben, tehát a hátralévő 2 fordulóban, hogyha a City nem hibázik, akkor egy olyan 20 gólt kéne lőjünk. A City játszani fog a Fulhammel, a Tottenhammel, ott kell kiszurkolni a Tottenham meccsen, a West Hammel, és ez a 3 van nekik hátra. West Ham, Tottenham és Fulham. Hát a Tottenhamnek nagyon kell szurkolni, de ők sincsenek a top 8-ba, basszus. Egy dolog a lényeg, hogy ragadjon a bélyeg, meg hogy mi koncentráljunk a saját feladatunkra. Ferguson, Listes és Sittestünde Ndidi bekerült az A csapat kezdőjébe erre a mérkőzésre.
A West Hamhez látogatunk idegenben, NDD a kispadon, javítani kell a gólkülönbséget, gyerünk! Nagyon-nagyon csendben hívom fel rá a kedves nézők figyelmét, hogy a West Ham United az a csapat, amit szerintem még egyszer se sikerült megverdünk az elmúlt 5 évben, mióta fifázunk, de hát ha most nyomod Nessai FC 5-0! Semmi! Most, hogyha... Ne! Te figyelj ide! Fiatal gyerek az Evan Ferguson! Fiatal gyerek! Hát miért kell ezt csinálni? Hát kicsit elkapatta magát! Hát most véletlenül energiaitalt kapott az uzsonnája mellé, és főpő, most miért kell egyből kiállítani? Miért kell egyből? Hívjuk a Mercedeseket azonnal! Az első percben ember hátrányba kerülünk, csatár nélkül a Nessai FC. Ha nincsen sztori, megcsinálom magamnak. Szép volt Nessai, hazai támadás, Szucsek jó csellel, és jól teszi Lekudusznak! Mellé, Anthony. Szép cselekkel, jó a passz Lisztesnek, Anthony kérné vissza, gyönyörű a játék, Maradona helyzetben! 22. perc, West Ham szabadrugás, veszélyes helyről, Benrahma a labda mögött. Benrahma átlépi, elugrik a sorfal, jó a tekerés, Onana! Nagyon kevés a terület, Maradona cselezlő, Fabianski véd! Az utolsó lehetőség az első fél időben egy West Ham beívelés, a 49. percben az gyönyörűen sikerült tisztázni, 0-0, emberhátrányban gól nélkül vagyunk Londonban. Valamit Ndidinek ki kell találni a második játékrészre. És jön is a második 45 percre a taktikai módosítás. Antonit, a kedvenc kopterünket hozza le Baba Tunde, és Jeremy Béla jön a helyére. Gyakorlatilag mindenesként az alföldi Terminátor egyszerre próbál majd meg szélső és csatár lenni. Hát nézzük, hogy bejön-e Ndidi váltása. Lisztes, szép a visszacsel. Jön Maradona, kérné Béla. Jeremy Béla a 16-oson belül. Béla! Fölé! Egyelőre átvettük az irányítást a meccsen ezzel a taktikai módosítással, de a helyzeteinket nem tudjuk kihasználni. Nagyon jól védekezik a West Ham, és vigyázni kell a megindulásokkal. Upamecano, Csittes Tünde, Lisztes, Jeremy Béla, visszakapja Lisztes, megy Maradona, nem jut el a labda, hihetetlen zártan tud defenzív játékban nagyon fegyelmezetten megoldani minden lehetőséget a West Ham. Most viszont Trippiének sikerül ellopni egy labdát. 2-3 ellen, ott jönnek középen, Maradona, Lisztes, nincs hova lepasszolni, Csittes Tünde, nem lehet, hát az a pontatlan beadás, az meg is ölte az akciót. Megy a pressing, 66. perc, még egy csere, lejön az ifjú Lisztes, és Eberecsi Eze váltja. Upamecano elpattan tőle. Ez most megint script gyanús, Bowen beközépre, Ünal, Onana! Nem hiába megy az ünneplés, nem hiába dicsérik, ez most nagyon-nagyon kellett. Brutális védés. Marad a 0-0. Ward-Prowse. Maguire, le ne fújj, te sikér! Jön be középre a rövidre, Onana, nyomod, Kejfő, nyomod! De ho, az mi volt? Az mi volt az a pass? Kriptelt fos vagy! Odaadja az ellenfélnek, mikor üresen ott áll a társ! Hogyan? No, nem! Yeah, if I speak, big trouble! Megint mi történt? Első perc elcsal! Nem telik el egy perc, és kiállít gyerek. Csak azért kiállít gyerek, mert kicsit túltolni a rágógumi. Hát kicsit felpörög, és egyből elküld zuhanyoz. Felháborító. Mindenkit felszólít. Arra! Hihetetlen. Hát cenzúrázták Baba Tunde Ndidi interjúját, hát ilyet nem lehet csinálni. Hát gyakorlatilag összeesküdött az egész világ, az egész szövetség a Nessai FC bajnoki címe ellen. Hát hogyan lehet ezt megcsinálni, könyörgöm? Hát,
Van baj. Ha matematikázunk, akkor azt mondhatjuk, hogy van baj. De tulajdonképpen nézzük a jobbik oldalát. Ha nyerünk, ha nem nyerünk. Ha a City nem hibázik, akkor úgyse lettünk volna bajnokok. Szóval, hát, most lehet szurkolni az AI-nak. Még esetleg az is előfordulhat, hogy beérik az FPP. Haló? Nekem nevem? Haló? Haló? A angol szövetség? Haló? Igen. Nekem nevem Lenny Kovács Peti. Peti szeretne bejelent névtelen, mármint hogy Kovács Peti, de névtelen bejelent Manchester City bizonyíték lenni csalás, bizonyíték lenni olajból csinálni euró és költeni szabálytalan. Pontlevonás követel bizonyítékok fénye. Köszön, nevem Kovács Peti. Szeretne megoldás. Köszön szép. Viszont hall. Ez így még rosszabb, hogy ők is x-eltek. Hölgyeim és uraim, kedves Nessa FC szurkolók, nézőim, a csapat bíztatói B-közép pont egyenlőséggel az utolsó fordulóban dől el az angol bajnoki cím sorsa. Vagy hibázik a City és mi nyerünk, vagy rugunk 14 gólt, többet, mert ők is lőni fognak. Hát egészen hihetetlen végjáték. Manchester City, West Ham United és Nessa FC Fulham, valamint Arsenal Everton zárójelben a három legfontosabb mérkőzés. Hát lássuk a medvét. A teljes csapat egészséges, a teljes A-keret rendelkezésünkre áll. Onana, Davis, Upamecano, Maguire, Trippier, Calvin Phillips, Joelinton, Eze, Kvaradona, Anthony és Morata a Mamatunde Parkban, hazai pályán, a gyönyörű, csodálatos Nessa FC mezben. Jöjjön az angol bajnokság leges, legutolsó fordulója. Nem adjuk fel. Nyomod 5-0! Nessa FC Fulham! Nem is 5-0, 17-0! Gyerünk! Robinson elveszi, gyerünk, nyomod a pressinget, nincs megállás egy pillanatra sem! Hosszú a fölívelés, jó az, Kvaradona! Leteszi, visszakapja, Kvaradona, gól! Egy... Tessé? Tess, ho! Hát benn volt ala, ho, mi, ha, ho, ha, me, ho! Gyönyörű, Kvaradona, visszacsel, be középre, ott a lövés! Eze, Morata indul. Morata mehet. Morata gyorsít fel. Okosan kicsi! Trippier szöglete. 13. perc. Jól jön be középre. Ott a kipattanó. Sikerül felszabadítani, de maradunk támadásban. Trippier be lehet tenni középre. Nincsen fejes. Lukic és Joelinton küzd. Egyelőre a labda a vendégeknél. Anthony. Jó a pöci. Tovább teszed. Gyönyörű játék. Nincs les. Kvaradona! Gól! 60! 1-0 a 17. percben! Ezt már nem védekezték ki! Nem volt les! Gyönyörűen lép ki Kvaradona, aki a szezon végére fantasztikus formába került! És kíméletlen az ítélet végrehajtás! 1-0! Vezet a Nessa FC, és jelen pillanatban bajnok! Egyelőre bajnokok vagyunk, mi szereztük az első gólt. 24. perc, Willian szabadrugása, jól jön be középre, Trippier, Maguire, sikerül kihozni,
És ezzel indítja Philipset, és már megy a szélen Kvaradóna. Így is van. Egy perc alatt az ellenfél lehetőségéből ott a támadás, és ott a gól! 2-0! Kvaradóna egészen hihetetlen, amit itt a szezon utolsó harmadában produkál. Új sztár születik a Nessai FC-ben. Kancsal Kvacsa, Kvaracsiecki Kvaradóna. Nagyon higgadt befejezések, gyakorlatilag egy modern Cristiano Ronaldo módjára. A szélről indulva ott a második gól. 2-0, rajtunk itt nem fog múlni semmi. Vissza az ellenfélhez, Diop, ellopjuk a lábáról, lehet menni megint Antoni. Önzetlenül látja meg Moratát, Morata helyzetben, ott a harmadik. Szed ki, lesz ebből még 17. Nyomod, teljesen szétesik a Fulham. Gyönyörű a löbbölés a védők mögé. És csak behelyezzük a kapus mellett. Nincs lehetetlen! Nincs lehetetlen, gyerekek! 3-0-ra vezetünk. Tombol a Mamatunde Garden. És még hátra van több, mint egy fél idő. Jön a szöglet, Antoni felszabadít, az lövőhelyzet. Iwobinak eze blokkol gyönyörűen. De Cordova rív. Antoni szerel, és lehet menni. Gyönyörű. Antoni indul el. Antoni megveri a védőjét, Antoni. Megint van rengeteg terület. Antoni kicsit egyedül. Jó a cseh befelé. Eze kérni, eze kapja, eze lőhet! Leno. Maguire okosan visszaér. Az nem volt okos. Az nem volt okos. Onana. Jó, nyugi, nyugi. Antoni, hova indulsz? Ott indulsz. Gyönyörű a meglátás. Antoni be középre. Veszélyes. Kvaradónán felpattan. Az a kapusé. 46. perc, az első fél idő utolsó jelenetei, Upamecano. Eze vinné el, eze be középre, az rövid. A kipattanó a vendégeké. És így lesz vége az első 45 percnek. Mindjárt megnézzük az állásokat. A Nessai FC 3 góllal megy. Mindenki szorít, mindenki a telefonját frissítgeti a lelátón. Van-e esély a bajnoki címre? Ez most a kérdés. Nincs internet, nem tudjuk, hogy áll a többi meccs, megszakították a kapcsolatot. De hát megyünk tovább, Babatunde de bíztatja a fiúkat. Na jó, gyerünk. Philips, egyből a labdaszerzés. Úgy jönnek ki a második fél időre is a fiúk, ahogy az elsőt abba hagyták. Eze kap labdát, eze gyönyörűen be középre, mekkora játék volt! Maradona, Morata kérné vissza, és Morata remek labdát kap. Sehol nincs a Fulham védelem, ott lehet a negyedik, Morata gól! Nyomod! Hozd a labdát, nem elég, hozd a labdát! 4-0 az 55. percben. Albert Luin, Nonana! Közben a Liverpool vezetését írta ki az eredményjelző, és Kvaradóna megint egy nagyot indít Morata felé, lepatta róla Diop, Morata egy visszacsel, keresi a társakat, Kvaradóna lő, Leno! 62. perc, frissít Babatunde, Adama Traoré érkezik Antoni helyére, keveset láthattuk a szezonban, nem nyerte el az edző kegyeit, de most ő is bizonyíthat. Robinson, csak hátra, Morata gyönyörűen veszi el a labdát, hát mit csinál Morata? Mekkorát játszik a spanyol csatár? Morata gól! Ott az ötödik! Hihetetlen! Morata megint kilép, ő maga szerezte meg a labdát a Fulham védőktől. Nem látványos a befejezés, az eredmény az, ami látványos. 5-0, és csere! Lejön Morata, hatalmasat játszott, Jeremy Béla érkezik a helyére, ezért pedig Lisztes váltja. Traoré hátra, Philips, Lisztes, Traoré kérni, gyönyörű játék, Traoré, be középre, Béla, az kész! Hát kézzel blokkolt az ember! Letelik a 93 perc, még megszerezzük a labdát, Jeremy Béla még elindul, leteszi Lisztesnek, aki lő, Leno! Szöglet, még egy szöglet és vége a bajnokságnak. Trippier-ível a hosszúra, ott a fejes Upamecanótól, fölpattan a labda, Joelinton, Upamecano, lepasszolja, Philips, Kvaradóna viszi le, Kvaradóna be középre, Kastány, és most a felszabadítás, és most van vége, 5-0-ra nyer a Nessai FC, és nincs ünneplés. Nincs ünneplés, vastaps van,
Ndidi gratulál a szurkolóknak. És nem sikerül a csoda. Nem sikerül a csoda. 5-0-val búcsúzik a Nessa FC a bajnokságtól. De a játékosok arcára van írva, hogy mi volt a többi mérkőzésen. Nessa FC Fulham. 5-0. Ott van. 3-0-ra behúzta a City. Mindenek előtt szeretne Nessa FC drukkereknek teljes szívemből kívánni hála, hogy kitart végig csapat mellett. Nem indul szezon könnyű, nem indul könnyű. Célunk volt féltávnál bejutni top 4. Megígérni tavaly szurkolók, bajnokok ligája. Sajnos körülmények nem segítik csapat, nem tisztelni Magyarország, nem tisztelni Babatunde, nem tisztelni szurkolók. De mi mindent megtesz, és végig állni mögöttünk. Nem úgy állni mögöttünk szurkolók, mint hogy mond tudni szerelem férfiak hátulról éles. Nem úgy. Testvérként állni mögöttünk, sok szurkoló, és tudom, hogy ők most csalódott. Tudom, hogy szurkolók mérges és csalód, én is lenni szomorú. De tisztes helyt áll, megmutatni erő, és következő szezonban bebizonyít. Bebizonyít Babatunde, bebizonyít Kemény Kígyó, bebizonyít Sittes Pinyő, bebizonyít szurkolóknak, bebizonyít világnak, hogy mire képes csapat. Úgyhogy most kérni szurkolók, nem szomorkod. Ez nem lenni szomorkodás pillanat, ez lenni pillanat mocskos mód bebaszás. Úgyhogy menni ki utca, érezni jól magad, találni szerelem, és következő szezon nyomod fasz. Következő szezon nyomod fasz. Nyomod. 5-0. Köszönöm szép. Éljen Nessa FC. Éljen magyar. Éljen magyar. Köszönjük szépen, Babatunde, köszönjük szépen, Ndidi, köszönjük szépen. Hát, hölgyeim és uraim, kedves nézők, kedves Nessa FC feliratkozók, tündérmessék azok szép dolgok, azok Hollywoodban vannak, meg a könyvekben. Én azt gondolom, hogy ezzel az első IFC 24 szezonunkkal így is túl teljesítettük azt, amit vártunk, amiben reménykedtünk. Végül a bajnokság végén kevesebb gólt kaptunk, mint a City, meg az Arsenal, ami szinte hihetetlen, egészen elképesztően sikerült ráéreznünk a játékra, és hát amit ígértem, amit ígértünk, és amit Babatunde is ígért, bejutottunk a BL-be, úgyhogy a következő szezon arról fog szólni. A következő szezonban elengedjük a bajnokságot, meghagyjuk Pinyőnek, és a bajnokok ligájára, valamint ugye az Európa bajnokságra Magyarországgal fogunk fókuszálni. És szerintem mindent megtettünk, és büszkék lehetünk erre a csapatra, mert igyekeztek, nyomták, és hát ennyi fért ki így egy nagy hajrával a végén. Innen is áldásunkat küldjük a Sheffieldnek, a Crystal Palace-nek és a Wolvesnak, akik elbúcsúznak az angol első osztálytól. Íme az angol bajnokság góllövő listája, Erling Haaland bármilyen meglepő 30 góllal begyűjtötte magának az aranycipőt, azért Morata termelt. 24 gólt 28 meccsen, az mindenféleképpen becsületes, és az Evertonos Beto lett a harmadik. Hát ma jövőre hát, ha azért Haalandot nehéz megfogni. Asszisztok tekintetében pedig Kvaradona 4-es holtversenyben ott végzett az élen, illetve még talán Philipset érdemes megemlíteni. Calvin Phillips ott van a 10. helyen, azért meglepő, hogy onnan a középpálya mélyéről ő ennyi jó indítást produkált. Ez az egyéni helytállásunk. És végül, de nem utolsó sorban, hát itt vannak az egyéni teljesítmények. Onana azért lehozott 12 clean sheetet, és van Onanának asszisztja. Arra fölhívnám a figyelmet mindenkinek. Hát egyébként itt a védelemben Trippier volt az, aki nevéhez méltóan 6-ot előkészített. Calvin Phillips 4 gól, 8 gólpassz, Sittes Tünde 2-2. Koné azért nem annyira szerepelt jól. Eberechi Eze irányítóként én azt gondolom, hogy kicsit alul teljesített a szezonban. Azért ott a középpálya közepén lehetett volna több mindent produkálni. Hát Mudrik sem ment nagyot.
Az egyértelmű, hogy Kvaradona az, aki itt kiemelkedett a csapatban. 10 assziszt, 12 gól, az egy gyönyörű teljesítmény. És Antoni is a befejezéseknél volt egy időszak, amikor nagyon-nagyon ment. Azért a 15 gól az nagyon-nagyon szép. És hát Álvaro Morata, valamint Evan Ferguson. Én azt gondolom, hogy Ferguson előtt azért nagy jövő áll, 16 gól termelt 25 meccsen, Morata meg 26-ot. Nem, azért nem zárkózom el tőle, hogy egy sztárcsatárral erősíteni kell majd itt a nyár során, de hát meglátjuk. Az egyéni teljesítmények azért összességében azt gondolom, hogy rendben voltak. Úgyhogy, hát kedves nézők, én ezzel búcsúzom a Nessai FC 2024-es első szezonjával. Innen folytatjuk tovább 2 hét múlva, jönnek az átigazolások, aztán pedig megkezdjük majd a menetelést a Bajnokok Ligájában, illetve várjuk a nyári Európa-bajnokságot a magyar válogatottal. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a lájkokat megköszönöm, a velem tartást respektálom, srácok, találkozunk legközelebb is. Na, szevasztok! Haló? Nekem nevem, haló? N betű! Dolog, amit a világon láttam.